Nem emlékszem konkrétan, hogy 5. vagy 6. koromban, de zánkán voltam, és akkor láttam először Primo számítógépet, és szerintem ez a 80-as évek közepe környékén lehetett, és emlékszem, hogy valami vektorgrafikás erdőben kellett rohangálni, valami motorral típusú játék volt, de ennyi maradt meg bennem, és ez még azelőtt volt, hogy a családok mehettek Bécsbe beszerezni az első Commodore 64-eket. Nagyon érdekes, hogy nekem valamiért anyukám az így ráérzett, hogy ez a számítástechnika, ez egy fontos dolog lesz. Úgyhogy ő elkezdte nekem tanítani ilyen kártyákról még korai tehát akkoriban 5.-6. általános iskolás koromban elkezdte az angol basic szavakat tanítani, hogy mi a for, meg, tehát az alap basic utasításkészletet, és utána valahogy ők nyomták ezt nagyon, hogy na akkor így biztos ez jó lesz, és persze hát játszani, az meg értelemszerűen nagyon szerettünk, amikor mindenkinek már voltak. Lehet, hogy egyébként még a Primo előtt lehet, hogy még találkoztunk ezzel a mi is volt ez a neve ennek a nem tévéjáték, de valami, amit semmi más nem tudott, csak ilyen valami cartridge volt vele dugva, és a tévébe be lehetett dugni. De aztán utána a nagy robbanás az volt, amikor először a Commodore 64-et láttam, és akkor az értelemszerűen már egy nagy lépés volt. Az első Commodore 64-ünk az, igen, tehát hogy szerintem egy 80-as évek közepe, második felének az eleje, és igen, Bécsbe ment a család, akkor már szerintem nagyjából mindenki Bécsbe hozta ezeket a gépeket akkoriban, és nagyon nagy dolog volt, hogy ez így megjött, és valahogy akkor már túl voltam azon, hogy a unokatesóméknak a Commodore 64-én játszunk a Bruce Lee-val, meg ezekkel a klasszik játékokkal, és akkor már szinte az, hogy kicsomagoltuk, azután már egyből programozni próbáltam, tehát azzal indítottam ezt az egészet, hogy akkor én már nem nagyon játszottam, inkább a testvérem, úgyhogy az még mi is onnan, tehát Bécsből szerintem hazahoztuk, és azonnal így rá cuppantunk. Én nagyon el voltam valahogy zárva a közösségektől, tehát én teljesen egyedül kezdtem el először Basicbe, aztán utána, amikor játékok elején láttam az intrókat, akkor elkezdtek érdekelni, hogy lehet ilyen nagyon látványos vizuális effekteket csinálni. Úgyhogy ez 7-es voltam, vagy nem tudom, tehát így ilyen 12-13 éves koromban meg is kértem egyből a szüleimet, hogy vettek nekem egy könyvet, amiből assemblit tanultam. Hát nem állítom, hogy értettem azonnal, hogy mi is az, hogy 16-os meg 2-es számrendszer, de valahogy nagyon kitartó voltam, úgyhogy egy pár hét alatt újra és újra neki esve így megértettem, de itt még nekem nem volt semmilyen közösség, tehát hogy ez csak így magamba otthon. Annyira szerettem volna olyan dolgokat csinálni, ami tetszett, hogy ezt így csináltam. És nekem a közösség az egy kicsit később érkezett, amikor konkrétan már olyan demo effekteket kezdtem el csinálni, meg úgy belenyúlkáltam a játékokba, örök életkódok, mit tudom én, tehát amikor már magamba egyedül eljutottam, akkor így írtam levelet a Pubinak a triumvirátba, és akkor egyszer csak meglátogattam őt, és akkor lényegében én leraktam neki 2-3 demo partot, és akkor azt mondta, hogy hát akkor legyél a tagja a triumvirátnak, és akkor beléptem. Tehát, hogy ez egy ilyen teljesen a nullából, én nem jártam partikra, mert én egy ilyen kis faluban laktam, úgyhogy kb. Én magam kiképeztem, aztán egyszer találkoztam velük, és azt mondták, hogy ezek tök jók, úgyhogy mostantól dolgozzunk együtt, és onnantól indult ez, hogy elkezdtünk partikra járni együtt. Tehát így akkor már triumvirát színeibe, de addig amíg mielőtt, tehát hogy végül is nekem minden így egyedül történt ebből a szempontból otthon.
feltört játékok előtt, ott volt ugye az intrók, és ott voltak a címek, meg minden a scroll bárokba, és akkor lehetett látni, jó, ez egy magyar cím, és akkor egyébként végül is azért találtam rájuk, mert hogy nekem a nagyszüleim ceglédiek, és amikor elmentünk a nyáron meglátogatni a nagyszüleimet, akkor láttam, hogy a Pubi a Triumvirátból ceglédi, meg a Lenin is, és akkor őket így, hogy na, hát akkor meg is próbálok elmenni hozzájuk, becsöngetni, és akkor megmutatni, hogy ki vagyok én, és akkor így valahogy innen indult nekünk ez a barátságunk. A Triumvirátban minden volt. Volt, ugye a Triumvirátnak az alapítója az a Silvio volt, és a Silvio az már 1000 éve csinált ilyen töréseket, meg voltak nekünk original supplierjeink, különböző országokból kaptuk a töréseket, és akkor voltak a Triumvirátban olyan, nem a töréseket, a törnivaló játékokat, és akkor importáltuk idézővel, ez elég furán hangzik, így visszatekintve, de hogy végül is arról szólt, hogy kaptuk az eredeti játékokat, aztán bele nyúltak a krekkerek, ki éppen mivel foglalkozott, és akkor utána ezeket így lehetett utána terjeszteni a Coffee Partikon. Azt pontosan így ugye az elejét azt így nem fogom tudni elmondani, hogy tudott ez működni, de egyébként így visszagondolva, és elég nonsens ez, hogy ilyen lemezpakkokat küldözgettünk mindenhova, de hogy így végül is tényleg az volt, hogy a Triumvirátnak az alap magyar tagjain kívül voltak angol tagjai, voltak Hollandiában tagjai. A legtöbbször ezek a tagok maximum swapperek vagy original supplierek voltak, akik valahonnan megszerezték az eredeti játékot, és csak eljuttatták hozzánk, ahol ezeket a védelmet föl lehetett törni. De hogy ez így honnan, hogy épült föl a semmiből, az hát gondolom hasonlóan végül is, mint ahogy én megtaláltam a Pubiékat, hogy ugye minden demóba és intróba, vagy minden intróba, cracker intróba ott voltak a kapcsolatok, ott voltak az, hogy lehet elérni azokat a csapatokat, hogy legalábbis a swappereiket. Én egyrészt 14 évesek voltunk, vagy nem tudom, tehát hogy szerintem fogalmunk nem volt arról, hogy létezik-e, hogy copyright, vagy és másrészt meg egy kicsit azért ez még a 80-as évek volt, amikor viszont tényleg nem is nagyon létezett. Tehát ha belegondolunk, én nagyon nehezen tudom elképzelni például, hogy a Vangelis-től licenszelték volna a hét zenéjét, tehát én szerintem ezek kb. Ilyen föl lettek használva a magyar tévébe is, tehát hogy így nem azért akkor még le voltunk vágva a nyugatról, úgyhogy gyaníthatóan ez így bennünk föl sem merül. De azért természetesen hallottunk olyan sztorikat, és akkor itt terjedtek ezek a hírek, meg rémhírek, hogy fú, akkor a Fairlight-osokat lekapcsolta az FBI Amerikába, és akkor, hogy ebből mi volt igaz, vagy mi nem, azt így már meg nem mondom, de hogy ezeket így hallottuk, de az szerintem nem nagyon merült föl senkiben, hogy Magyarországon ebből olyan komolyabb probléma lehet a 80-as években. Részben volt az is, hogy amikor volt valami nagyobb projekt, amin így együtt dolgoztunk, akkor abszolút csináltunk ilyen kis tábort, hogy akkor valakinek a szüleinél, vagy nagyszüleinél így összegyűltünk 5-6-an, kb. Éjjel-nappal ott voltunk egy szobában, és akkor, amikor éppen valaki dolgozott, a többiek aludtak, egy ilyen teljesen fanatikus tinédzserkort éltünk ezzel, de értelemszerűen azért az év nagy részében inkább az volt, hogy mindenki otthon dolgozott, járt iskolába, reggel mindig néztük, hogy a postás koppan-e a csomag, vagy nem. Jöttem a valami csomag. Ez egy időben tényleg az volt, hogy majdnem minden nap érkezett legalább egy csomagnyi lemez valahonnan, vagy valamilyen nemzetközi kontaktoktól, vagy a csapaton belül az újabb anyagok, vagy valaki. Hát másképp nem nagyon tudtuk megmutatni ugye egymásnak, hogy hol tartunk a különböző munkákkal, úgyhogy kb. A levelezés volt az, ami ezt nálunk vitte. Emlékszem, hogy már voltak ezek a betelefonálós
dolgok, de arra én mindig valahogy úgy tekintettem, fú, ez nagyon menő, de nekem erre így nem volt nagyon kapacitás. A telefonunk sem volt valójában a családnak, szóval el lehet azt képzelni, hogy a 13-14 éves gyereknek milyen sok pénze van arra, hogy folyamatosan nemzetközi csomagokat postázgasson. Úgyhogy igen, tehát hogy én egy kis faluban laktam, vagy egy kis községben, úgyhogy arra emlékszem, hogy egyrészt, tehát ezt gyorsan megtanultuk egymástól, hogy mindig gyertyával össze kell fagyúzni a bélyegeket, és akkor, és rá kell írni, hogy stamp back a levélre, vagy a dobozra, és akkor utána akinek küldtük a kontaktjainknak azt a csomagot, ők a következő csomagba általában visszaküldték a lefagyúzott bélyeget, és a bélyegről le lehetett szépen kaparni a pecsétet. De mivel egy kis faluban laktam, ezért nagyon gyorsan eljutottunk oda, hogy a szüleimnek így a postáról szóltak, hogy hát látják, hogy itt tehát így elég gyorsan lebuktam, de úgyhogy kénytelen voltam ezzel így alább hagyni, vagy kevésbé nem minden alkalommal csinálni ezt, mert hogy azért az mindenkinek kellemetlen volt, meg hát ez így látszódott egy idő után, hogy már újra felhasznált bélyegekkel próbálunk trükközni. Én nem voltam swapper, tehát nekünk voltak a csapatban swapperek, akiknek semmi más dolga nem volt, tehát ők nem is tudtak kódolni, meg rajzolni, meg zenét írni se, hanem csak és kizárólag a kapcsolattartás volt minden a feladatuk, hogy a világ különböző csapataival így tartsák a kapcsolatot. Úgyhogy ő nekik végülis az volt a mindennapi dolog, hogy újabb és újabb embereknek küldtek pakkokat, és reménykedtek, hogy kapnak cserébe majd ugyanúgy egy pár lemezt vissza, és akkor ezzel így kialakul valami fajta ilyen levelezés vagy kapcsolat. Én is csináltam ezt, de általában leginkább én mivel hogy így a demo szín felé, tehát hogy a demósok felé és az ilyen, meg hát küldözgettem ugye az ilyen, hogy is hívták, ilyen magazinok, tehát ezek a újság, floppy magazinok, vagy mi volt a neve, nem is emlékszem már, vagy küldözgettem olyan helyekre is, és akkor értelemszerűen kaptam. Tehát, hogy én inkább a demo színen voltak nekem kapcsolatrendszerem, és hogyha valami játék típusú dolog volt, vagy azzal kellett valamit belenyúlni valami játékba, akkor azt megkaptuk a többiektől, a swapperektől, hogy na akkor ők osztották szét köztünk, hogy mivel mit kéne csinálni. Amire emlékszem, hogy nagyon pörgött ez, hogy a floppy diszkeknek a borítóit, ez a papírtokját, azt így megrajzolták a grafikusok, és mindegyiknek speciális saját borítótok volt, és mondjuk a triumvirátos logókat rajzoltak rá, és ugye én is, bár én nem voltam grafikus, én nekem is így kb. Mindegyik egy ilyen egyéni tokot csináltam mindehez, amit így küldözgettem az embereknek, és nagyon szerettük azokat, hogy mindig elraktuk, amik ilyen nagyon speciálisak voltak, hogy vagy valami nagy csapattól kaptuk, és akkor az is kézzel rajzolt dolgok voltak, azok így mind bekerültek a gyűjteménybe. Volt rivalizálás egyértelműen a csapaton. Én valahogy akkor sem nagyon izgattam magam túl, mindig volt egy ilyen buddhista természetem, tehát nem annyira érdekelt ez a fajta rivalizálás a csapatok között, de értelemszerűen végül is az is rivalizálás volt, hogy kódban mi az, amit meg tudunk csinálni, vagy mi az, amiben meg tudunk esetleg törni, azok mindig ilyen. Tehát inkább az a rész érdekelt engem, és nem az, amiről tudom, hogy létezett, hogy így kb. Az emberek egymásnak estek, hogy akkor miért, mint a hip-hop kultúrában, hogy így egymást lehet fikázni, és ez abszolút létezett, de én ebből azért nagy részt kimaradtam, mert én inkább csak az a rivalizálás érdekelt, hogy valami olyasmit csinálni, amit mások nem tudják, hogy lehetett megcsinálni, és
ez a része szerintem nagyon izgalmas volt, és nagyon sok jó dolgot hozott. Egyébként pont az jutott eszembe, ez egy ilyen csak érdekesség, hogy Los Angelesbe voltam két-három éve körülbelül egy valamilyen fogadáson, ahol egy idősebb úr mellém keveredett, és beszélgetni kezdtünk, és mondta, vagy kiderült róla, hogy ő a Pace nevű cégnek a alapítója, és az egy szoftvervédelemmel foglalkozó cég. Aki ismeri esetleg az iLock kulcsokat, amivel komputerekre, ezek ilyen USB kulcsok, azt csinálják ők, és annak az alapító, és így valahogy így szóba kerültek ezek a szoftvervédelmek, és akkor kiderült végül is, ami nagyon érdekes volt, hogy nagyon jókedélyen elbeszélgettünk arról, borozgatva, hogy a 80-as években a Commodore 64-es floppy védelmeken dolgoztak ők, hogy akkor hogy lehet ezt védeni. Mi pedig kicsit ellene dolgoztunk Magyarországon, de hát ez már nem tudom, 40 éve úgyhogy vagy 35 éve volt, tehát hogy valójában de hogy akkor is ez egy nagyon fura találkozás, amikor egyszer csak találkozol valakivel, aki elvileg a ős ellenség, volt az egész cracker kultúrának. Úgyhogy ez egy ilyen érdekes dolog volt, vagy érdekes találkozás. Igen, ezen sokat gondolkodtam régen is, hogy ebben mi volt a lényeg, hogy miért is csináltuk ezt, hogy miért töltünk bele ennyi energiát, de valójában valami olyasmit éreztem, hogy tehát azért az nagyon érdekes dolog volt, hogy olyan dolgokat csináltunk mi akár tényleg 13, 14, 15 évesen, amit senki nem tudott körülöttünk, tehát hogy mármint nem azt mondom, hogy nem léteztek programozók, felnőttek, de hogy azért ez egy új dolog volt. És emlékszem, hogy mondjuk a gimnáziumba is, amikor már bekerültem, akkor nekem a számítástechnika tanárnő az így mondta, hogy akkor nekem be se kell jönni az érettségig, mert hogy valójában ő nekem nem fog tudni újat mondani. Tehát, hogy ez egy valami olyan fanatizmus volt, amikor így meg akartuk érteni, hogy működik. Tehát ez az egész, hogy egy általános iskolásként így az assemblyről olvasgatni egy könyvet, én nem teljesen értem, hogy ezt hogy képes az ember, ez biztos az kellett, hogy nagyon akartunk létrehozni valamit, vagy nagyon akartuk megcsinálni azt, amit valaki meg tudott már csinálni a számítógépen, és akkor nagyon szerettünk volna belelátni, és akkor hogy tudunk belenyúlni azokba a kódokba, milyen extra hardvereket lehetett venni ezeket az Action Replay cartridge-eket, és akkor, hogy azzal már egy kicsit jobban lehetett belenyúlni a kódokba, és megkeresni azokat, ahol a védelmeket lehetett esetleg kiiktatni, vagy a örök életeket belerakni, vagy amikor valami nagyon-nagyon durván jó vizuális effektet csinált valami demo csapat, akkor az ember megpróbálta ugye a reverse engineer-ni ezt, hogy mi is történik ott, és hogy csinálják, és akkor ez ilyen, igen, tehát ez szerintem ebben kicsit benne van ez a rivalizálás, hogy így tényleg, hogy nem igaz, hogy ők meg tudják csinálni, ha ők meg tudják csinálni, akkor mi is felkiáltással. És így emlékszem arra például, hogy amikor mondjuk nem is tudom, hogy melyik volt, talán a Last Ninjának a 3. része jött ki, és akkor így már arra így külön ráírták a dobozára, hogy crackerek, ne is próbálkozzatok, mert ez egy törhetetlen védelem, és akkor utána hát persze, hogy akkor mindenki rácuppan és megpróbál, és kb. Egy nap alatt fel is törték a játékot, tehát úgyhogy ez egy ilyen érdekes dolog, hogy ez egy csiki-csuki játék volt a védelemfejlesztők meg a crackerek között, ami lényegében ugyanaz a tudás, csak másik irányból. Tehát, hogy ugyanazt próbálják elérni, vagy ugyanaz egymással is így versenyeznek a két oldal. 100%-ban ez volt az életem, tehát, hogy ez kb. Legalábbis abban az időszakban
úgy kellett engem elzavarni, hogy menjek el valami diszkóba késő tínédzser koromban, mert kb. Az volt, hogy éjjel-nappal kódoltam, és ültem a gép előtt, és de tényleg azok a képek vannak folyamatosan bennem, hogy az egész család alszik, még a szobában az öcsém is alszik, én pedig nem tudom, hallgatok valami rádiót, vagy Csiszár Jenőt, vagy nem tudom, Apukám világ, vagy nem tudom, hogy ez még akkor volt, vagy csak később. És akkor így én így dolgozok hajnal, meg reggelig, amikor föl kell a család, mármint, hogy programozok ott valamit, vagy csinálok, és föl kell a család, akkor így megreggelizek velük, akkor morcoskodik a anyukám, hogy miért, vagy még fönt, és ez milyen dolog. Aztán egy idő után megszokták, hogy meg vagyok hűlve, és ezt csinálom. Tehát így folyamatosan. Tehát, hogy ez kb. Így nézett ki jó pár év abban a korban. És iskoláról így nincs emlékem, mármint, hogy úgy nincsen, hogy viszonyultak, vagy egyáltalán tudták-e, tehát, hogy arra így nem is emlékszem, de arra emlékszem, hogy így a gimnáziumban tudták, hogy jó programozó vagyok, de hogy így, tehát, hogy azt nem tudták ők fölmérni, meg egyáltalán nem voltak benne ebbe a szubkultúrába, úgyhogy nem is jelentett nekik olyan nagyon sokat az, hogy most akkor mit is csinálunk, mi vagy, tehát hogy ez egy ilyen valami egzotikus kattanásnak tűnt számukra, úgyhogy a középiskolában tudták, de nem nagyon jelentett nekik ez semmit. Ez nekünk jelentett nagyon sokat. Igazából azok, tehát hogy nem is tudom, hogy milyen emlékezetes pillanat volt. Hát értelemszerűen akkor már tínédzserek voltunk, úgyhogy amikor ilyen partikra mentünk, vagy demopartikra mentünk, akkor már nagyjából bulizni, meg inni mentünk, és bár voltak, akik hoztak komputereket, mi sosem, tehát hogy nem arra használtuk ezeket a lehetőségeket, de azért az nagyon fura volt, hogy ugye az emberek ismerték egymást, meg ismerték a nagyobb nevű csapatokat, és akkor ez egy ilyen fura világ volt, hogy akkor így volt valami fajta piramis, és akkor lehetett tudni, hogy ki kicsoda, és akkor összesúgnak a hátad mögött, meg ti is így beszéltek, ők a kromanszosok. Ez egy nagyon, nagyon érdekes dolog, hogy ez így, ebben így részt vett az ember, és de hát értelemszerűen azért azok mindig ilyen jók voltak, azok jó pillanatok, amikor mondjuk olyasmi dolgokat csináltunk, amiket így utána previewztunk a partikon, vagy nem tudom, és akkor így az emberek ott így nem nagyon látszott, hogy van ez a érzés, hogy hú, és ezt hogy csinálták, vagy nem tudom, és ilyenkor az emberek így hát, megdolgoztunk vele. Belegondolva, így eléggé limitált volt az, hogy mennyi memóriánk van, milyen gyors a processzor a Commodore 64-nek, úgyhogy eléggé fura trükköket kellett bevetni, hogyha az ember már valami komolyabb dolgot akart csinálni, úgyhogy azért voltak olyan dolgok, amikor dagadt az embernek a melle, mert hogy már csak úgy fért bele a kód a memóriába, ha már a grafikába is benne volt, csak mondjuk a színnel ki volt takarva, de igazából a képernyőn futott a kód, tehát hogy ilyen nagyon fura dolgokat kellett már csinálni, és ez ilyen nagyon jó érzés volt, amikor mások nem tudták, hogy ezek így hogy is történtek, vagy hogy lehetett egyáltalán ezeket megcsinálni. Én nekem még így a triumvirát előtt először szerintem én a Redre emlékszem, a Zoli, és nem tudom, valaki két srác csinálta, aztán később ők az 576 újságot is ők alapították, és én velük találkoztam először, az még, és az volt az első. Aztán utána hallottam az FBI-ról, és az FBI-ból lett később a Cromance, a Graffiti volt egy ilyen nagy demos csapat, a Faces volt egy nagy demos csapat. Igazából ezek voltak így, hát a triumvirát értelemszerűen nagyon jelentős volt, és nem csak azért, mert én tagja voltam, de hát egy kicsit úgy is voltam vele, hogy fú, tök menő, hogy a triumvirátban benne vagyok, mert az egy legendás csapat volt, úgyhogy igen, voltak ezek a csapatok, és volt egy rakás más
csapat is, és azért itt voltak versengések, főleg ezekben a magazinokban, és mindig voltak a toplisták, hogy ki most a legjobb demo csapat, ki a legjobb cracker csapat, tehát hogy kik a legjobb kóderek, kik a legjobb zenészek, grafikusok, és ez egy ilyen nagyon, tehát ilyen szempontból egy nagyon kompetitív dolog volt, de hát persze nem voltak ezek ilyen objektív, nem voltak ilyen valós objektív mércék, hanem akkor az intrikák, a kavarások, hogy ki kivel van jobb, a ki kire szavaz típusú dolgok. Úgyhogy ez egy mindig ilyen jó érzés volt, amikor mondjuk egy ilyen nemzetközi listákon, amiket mondtam, ezek ugye magyar csapatok voltak, de hát rengeteg olyan külföldi csapat volt, akik végül is ugyanezeket csinálták, akár még nagyobba is, és azért az jó volt látni, amikor egy magyar csapat megjelentünk ilyen nemzetközi listákon is, vagy magazinoknak a listáin, és akkor ez így nagyon menő, hogy akkor ott vagyunk a legjobb demósok között, és akkor ezek ilyen nagyon jó érzésű dolgok voltak. Tehát ez akkor úgy érezted, hogy megérte nem aludni hetekig, hónapokig. Mi nem csináltunk lemezújságokat. Én szerettem ezt olvasgatni, mert végül is innen lehetett megtudni, vagy ezeket az újságokat, mert innen lehetett megtudni, hogy mi történik a színen, és kivel mi történik. Meg értelemszerűen mindenki valószínűleg rohant egyből a újságban lévő toplistákhoz, hogy a saját csapata, meg ő esetleg szerepel-e rajtuk. De nagyon sok ilyen volt. Tehát, hogy bennem nem is maradt meg egy így, hogy na, melyik a lemezújság, hanem nagyon szépen megdizájnolt ilyen interaktív olvasnivalókká váltak ezek, és azért nagyon végül is a híreket innen lehetett megtudni, hát persze lehetett levélből is, de hogy ezek voltak így a official hírek. Ezeken a lemezújságokban lényegében, mint egy valódi újságban, ott el lehetett olvasni, hogyha volt valamilyen jelentősebb parti, akkor valaki írt arról egy beszámolót, hogy akkor kik voltak ott, mit mutattak be, ki nyerte meg a kompókat, vagy mi volt az esemény, ha valami balhé volt, akkor lehetett ezen csáncsogni, hogy akkor mi már megint mit csináltak, és ezeket lényegében ugye a készítők, ezek így mindig a swappereken keresztül küldözgették mindenkinek, a kontaktoknak, és akkor így végül is hozzánk is mindig eljutottak ezek az új dolgok, és persze ez tökre érdekelt minket is. Ez a fajta intrikák, ezek így teljesen hidegen hagytak. Én nagyon szerettem a kódolás részét, és én ezt így csináltam éjjel-nappal, és az, hogy most így kit kell most utálnunk, az nekem így teljesen kimaradt, és nem is érdekelt, de ez valószínűleg csak a személyiségemből fakad, hogy valahogy nekem ez a játék, ez így nem jött be. A Nyuszi vagy meg Fly, de értelemszerűen rettentő sok ilyen felfújt ilyen sztori volt, amikor valaki kiadta valakinek magát, és akkor egy más néven, egy más csapatnak is kódolt, és akkor így, amikor ez kiderült, akkor rettenetesen felháborodott mindenki. Nem teljesen tudom, hogy ez miért volt lényeges, de hogy így akkor mindenki kiakadt, mert ez egy nagyon mindenki a szívére vette, hogy a csapatok, és ez a moralitás, és akkor hogy kiderült, hogy valaki kettős játékot játszott, akkor ezen lehetett háborogni. Úgyhogy ezek ilyen, igen, tehát ezek ilyen kicsit ilyen felfújt sztorik voltak, hát tínédzser sztorik. Lényegében ebbe ez a legérdekesebb, hogy valójában ez az egész világ valahogy amiatt is ilyen fura és érdekes, hogy tínédzser volt mindenki benne nagyjából. Tehát, hogy mindenki ilyen abba a korba volt, amikor így lehetett ez az intrikák meg a kavarásokkal így akár élvezkedni is ezen, de szerintem nagyon elitista volt egyébként, főleg a nagyobb csapatoknál, tehát az, hogy bekerülni egy ilyenbe, az ilyen, tehát azért nekem is az volt, hogy amikor először találkoztam a Pubiékkal, akkor a Pubi az így kb. Elküldött engem, hogy Lémer, mit akarsz? Aztán utána csak megnézte, amit ott hagytam neki,
És akkor utána visszahívott, hogy mégiscsak ez végül is ez lehet, hogy érdekes neki. Hát mert azért az volt, hogy nagyon sok ember ebbe valahogy úgy került bele, hogy valójában a játékok érdekelték, meg így érdekelte, de hogy így a demózásban nem volt meg neki, vagy akár az egész hacker vagy cracker kultúrában neki nem volt meg a tudása ehhez, mert én meg valahogy úgy érkeztem ebbe bele, hogy otthon már így kikupáltam magam, és valójában eléggé kész dolgokkal. Egyszer csak így megjelentem az ajtójukban, vagy nem tudom. Tehát, hogy nekem, és utána is még ez egy ilyen hosszas procedúra volt, hogy akkor fölvegyenek-e, vagy ne, és tudom, hogy ez egy ilyen, és ez minden csapatban, főleg ezekben a nagy csapatokban ez egy ilyen nagyon fontos volt, akkor azt be kellett jelenteni, hogy na, akkor az új tagunk van, és akkor most az van, és tehát, hogy ez egy ilyen szempontból azt gondolom, hogy nem volt olyan egyszerű bekerülni, mert mindenki lémer volt, aki nem volt a tagjuk, és akkor utána, és attól lettél nem lémer, hogy tag lettél, vagy nem tudom, tehát egy ilyen, viszont azt így megugrani nem volt olyan egyszerű, mert valójában akik ebben benne voltak, azok egy idő után már tényleg nagyon jók voltak, és nem volt egy ilyen utánpótlás képzés, hanem mindenki, aki ebbe be akart lépni, annak magának kellett elérni egy bizonyos szintet, hogy utána ebbe így be tudjon csatlakozni. Bevallom, így visszagondolva nem teljesen értem, hogy tudtuk, vagy hogy lehetett egyáltalán ezt. Tehát ott vagyok egy kis faluba, és valami 7-es általános iskolás koromban olvasgatok egy könyvet valami teljesen absztrakt dologról, aminek fogalmam nincsen, hogy miről szól. Tehát ugye minden computer science tudás nélkül így olvasom, és nem értem, hogy memória, meg 2-es számrendszer, meg bitek, meg 16-os számrendszer, ez micsoda? És tehát ez így abszolút megvan bennem, hogy így megvetettem ezt a könyvet anyukámmal, hogy én nekem ezt így meg kell tudnom, hogy működik. De hogy ezt így hogy tudtam megérteni 4-5 neki veselkedés után magamtól, anélkül, hogy a szüleim meg senki nem tudott ezt segíteni. Egyszerűen, és utána meg persze ez a reverse engineering, tehát hogy visszafelé kezdtük megfejteni, hogy a demók hogy is működnek. És akkor próbáltuk megfejteni, hogy akkor hogy lehet ugye belenyúlni a játékokba, hol vannak azok a helyek, ahol mondjuk csökken az életszám, és akkor hogy lehet azt a csökkentést kiiktatni, vagy nem tudom, és akkor ez ilyen, valószínűleg ezek ilyen kis lépés, de akkor is így, amikor arra gondolok, tehát hogy kis lépésenként, de akkor is egy kicsit, amikor arra gondolok, hogy ez az egész egy ilyen 3-4, maximum 5 év volt, amíg ez ebbe így, tehát egyszerűen valami olyan, mint hogyha így bele lett volna minden sűrítve, és valószínűleg az van, hogy egyszerűen csak éjjel-nappal ezt csináltuk, és ebbe éltünk, és akkor úgy lehet, hogy főleg ezzel a szivacsaggyal, ami egy tinédzsernek van, hogyha erre koncentrál az ember, akkor ezt így lehet csinálni. Hát látszik, hogy lehet csinálni, csak nem nehéz megérteni így visszatekintve, hogy a francban működtek, vagy hogy sikerült ezt megértenünk és megtanulnunk magunktól, mert tényleg nem volt kitől kérdezni. Legalábbis lehet, hogy valakinek volt. Nekem nem volt senki körülöttem. Én voltam az egyetlen, aki egy kicsit is tudott programozni, és ez egy nagyon fura dolog volt, hogy akkor egy könyvből megpróbálni, meg hát visszafejteni a kódokat, hogy is működnek bizonyos dolgok. Így legnagyobb siker, nehéz a legnagyobb sikert így kivelni, vagy mi is az, hogy siker, de például arra emlékszem, hogy ez még korai gimnazista éveimben volt, hogy csináltam egy grafikus rajzprogramot, egy ECI editort, ami Extended Colors with Interlace-ből jött, és ez egy speciális villogtatós technikával ki lehetett hozni valami 120 vagy 136 színt a Commodore 64-ből, és ebből én csináltam egy rajzprogramot, amit utána a grafikusaink azok használtak arra, hogy a demókba ilyen képeket belerakjunk, de közben ez a program, ez így egy működőképes programot, amit bárki tudott ilyen használni, úgyhogy emlékszem, hogy még, és
máig nem értem, hogy hogyan, de valahogy sikerült azt elérnem, így telefonálgattam Németországba bármilyen nyelvtudás nélkül, tehát mármint, hogy minimális angol nyelvtudással, és így sikerült azt elérnem, hogy a 64R magazin az ezt így meg akarta venni tőlem ezt a editort, és akkor ez ilyen nagyon fura dolog volt, hogy ez hogy is van, hogy akkor most ez így ezzel lehet pénzt keresni, vagy valaki akar erre pénzt fizetni nekem, vagy hogy csináltam akkor ugyanebben a korszakban, nem tudom, 15 éves lettem, hogy csináltam valami feliratozó szoftvert, amit a Salgótarjáni tévébe kezdtek el használni, és akkor is még alig voltam 15 éves, és akkor egy ilyen fura volt, hogy akkor lehet, hogy ez így hosszú távon is működhet. De ezek így kívül a színen. A színen belül meg értelemszerűen azok voltak a nagy lépések, amikor valami olyan demo effektet csináltunk, amire csak így az emberek néztek, hogy aha, értem, de hogy a francba lehet, hogy jó, tök jó, hogy az így megy, de hogy az még paralel scroll is, miközben, és akkor, de hogy ezt hogy lehet megoldani, és akkor ezek mindig ilyen jó érzések voltak, mert ugyanezt éreztük másik irányba mi is, amikor láttunk valami olyan demót, hogy így, aha, hogy a francba csinálták ezt, tehát hogy ez egy ilyen jó hajtóerő is volt. Én nem tudok róla, hogy ebből pénzt csinált volna bárki is a triumvirátban, és ezt nem azért mondom, mert hanem ez szerintem inkább ilyen, nem is tudom, nem is elvi kérdés, hanem ilyen, nem tudom, ilyen kihívás volt leginkább. És hogy ki tudja előbb föltörni, vagy ki tudja behozni ezeket a játékokat, és nem arról szólt, hogy milyen sok pénzt lehet vele keresni. De lehet, hogy ebben nincs igazam egyébként. Tehát, hogy ez most egy kicsit ilyen, ez csak az én emlékem. Azon gondolkodom, mi egy demón nagyon-nagyon sokat dolgoztunk, 2 évig dolgoztunk egy Sonic nevű demón, amit utána már éreztük a végén, hogy ha ezt megcsináljuk, akkor ez így az utolsó, és kb. Azt úgy is csináltuk meg, hogy az utolsó partban már egy temető volt, és akkor a sok-sok csapat, amik már abba hagyták a színen, a tevékenykedésüket, mindegyiknek voltak, ilyen nagy csapatok, nagy nemzetközi, mindenkinek voltak kriptái, nem csak a triumvirátnak volt kriptája, az összes többi az csak fejfák voltak a különböző csapatokkal, de hát azt tudtuk, hogy az úgy nekünk így ez így véget ér ez a kaland, és ezt szerintem, és be se fejeztük igazából, tehát hogy az volt, hogy akkor egyszer már csak így, ez ilyen 92 körül volt, amikor megcsináltuk ezt a demót, és utána Luke, az egyik kóder, akivel együtt dolgoztunk a demón, ő később, azt hiszem 94-ben összerakta azokat, amiket mi 92-ben úgy hagytunk, hogy kész, és összerakta egy demóvá, és akkor elindította valamilyen kompón, és azt megnyerte a kompót, erről így még hallottam. A Pubival valami olyasmit mesélt, hogy kaptunk egy doboz flopit, vagy valami, az volt a nyeremény. De hát ez már nem is vettünk ebben, tehát nem is nagyon tudtuk, ezt már nem is követtem akkoriban azt, hogy mi történik tehát volt egy ilyen nagy kihagyás nekem, hogy onnantól nem foglalkoztam azzal, és más irányokba az elektronikus zene felé mentem el, és az érdekelt jobban. Én azt szoktam érzékelni, ami nem is tudom, hogy ez az otthoni számítástechnika, de ennek az egész közegnek szerintem nagyon, nagyon érdekes az, hogy az a közeg, aki ekkor kezdett el ezen a szintéren tevékenykedni, valami olyan mély, alacsony szintű ismerete lett a komputerekről, hogy szerintem nagyon-nagyon jó programozók kerültek ki ebből a közegből, akik később akár nagyobb projekteken, meg játékcégekben nagyon jó programozóként működtek, és ez nem feltétlenül magyar specialitás, mert a világon itt ez az egész így működött, de hogy valójában ezt máig érzékelem, hogyha mondjuk valamilyen programozási munkát
végzek, akkor egy csomószor engem meglep, hogy mennyire könnyeden tudok visszafejteni különböző, vagy nem, most magamra mondom, de pontosan tudom, hogy mindenki, aki a demoszínen volt, vagy cracker volt, azok így, volt egy nagyon mély megértése annak, hogy működik egy komputer, és hogyha az most PC, vagy Amiga lett később, vagy aztán jöttek már ugye a GPU-k és a shaderek, ezek egy idő után már szinte csak ilyen szintaxis tanulások. Jó, hát akkor most ebben dolgozunk, de maga az a mély megértése a számítógépnek, és az a szeretete, hogy is működik ez, és optimalizálás, az, hogy így szeretnéd a legtöbbet kihozni abból a hardwareből, az szerintem egy nagyon olyan erős alapot adott rengeteg embernek, amit nagyon nehéz, vagy másfajta gondolkodásmód most már. Tehát most, ha valaki most kezd programozni, ezekkel a dolgokkal nem is találkozik. És nem azt mondom, hogy kéne, vagy nem, hanem annyira más a gondolkodásmód, sokkal magasabb szintű programozási nyelveket, meg script nyelveket, vagy interpretált nyelveket használnak, amikor már ezek amikkel mi nekünk ott meg kellett küzdeni, hogy akkor egy ütemciklus, annyi latta, rastersugár mennyit halad a képernyőn, és akkor hogy tudjuk azokat úgy időzíteni, hogy levagdossuk a különböző... Tehát, hogy ez egy teljesen más gondolkodás volt, amit szerintem bárki, aki ebbe belekerült, az pontosan tudja, hogy milyen durván meghatározta azután az életét. Tehát, hogy ez valami olyan mély és alacsony szintű tudás, ami szerintem nagyon fontos, és szerintem abból a generációból végül is nagyon jó szoftverfejlesztők kerültek ki, és valószínűleg ez Magyarországon rengeteg olyan ember dolgozott később a 90-es években, 2000-es években, akár komolyabb projekteken is, akik a demoszínből jöttek. Volt egy olyan ilyen szerződéses munkám a Rolandnak, ahol audio pluginokat kellett csinálnom, és igazából a Roland azért választott engem arra a munkára, mert látták a CV-mbe, hogy demoszín, és akkor az az ember, aki a döntést hozta, az ugyanúgy a Commodore 64-es demoszínen volt, és egyáltalán nem nézték meg, hogy tudok-e programozni. Tehát semmilyen tesztet nem csináltak velem, azt mondták, hogy demoszín, 80-as évek, Commodore 64, akkor ő biztos tudja, hogy mit csinál. Ami egy nagyon fura dolog, de végül is így történt, és ezen így én is meglepődtem, hogy én meg is kérdeztem tőlük, hogy nem akarják megnézni, hogy egyáltalán tudok-e. Mondták, hogy semmi értelme. Úgyhogy ezek ilyen furán mélyen belén kivódott ez a tinédzser korunkba. Hogy én személyesen is küldözgettem cuccokat, küldözgettem flopikat ide-oda, tehát hogy az is megvolt nekem, de közel nem olyan mennyiségben, mint akár a swapperek, hanem inkább ilyen kiválasztott pár embernek, akiknek nagyon szerettem akár a munkáit, és akkor küldtem nekik, és akkor nagyon jó volt, hogyha ők is így visszaküldtek, de azért nekem is volt egy olyan időszak az életemből, amikor tényleg az volt, hogy reggel tudtam 9-kor, hogy érkezik a postás, és akkor így füleltem, hogy koppan-e a bedobott csomag, és akkor így nagyjából 1 vagy 2 naponta mindig jöttek a kis flopis dobozok a újabb anyaggal, és akkor az ember rohant azonnal kinyitni. Na, kitől kaptam az új anyagot, és akkor ha magazinok voltak, vagy hogyha valami új demók, vagy valami originál játék, amire rá kellett nézni, az akkor így, ezek ilyen mindig ez ilyen izgalmas reggelek voltak. Olyas valakit próbáltunk kontaktolni, vagy próbáltam kontaktolni, akivel előtte még nem, akkor írtam mellé levelet, ki vagyok, mit szeretek, bírom, amiket csinál, vagy bármi, és akkor így
ha van valami, akkor küldje, létszi, tök király, itt vannak, amiket mit csináltunk most, tehát, hogy, és akkor ehhez volt egy ilyen kísérőlevél. Értelemszerűen a csapaton belül, meg hát nem volt nagyon más kommunikáció, bár azért volt az, hogy mivel nem volt nekünk telefonunk a családban, ezért mondjuk le kellett mennem a faluba a nyilvános telefonfülkébe, és akkor onnan hívogattam a triumvirát tagokat, hogy akkor mi a helyzet, mit csinálunk, de azért egy csomószor volt az is, hogy ha már úgyis küldtem valami lemezt, akkor a mellé már írtam levelet is, tehát hogy volt ez a fajta dolog is, de hát persze ezt már lehetett spécizni, mert néha viszont az volt, hogy ha csináltam valami olyan kis szoftvert, ami ilyen szövegeket írt ki, valami vizuálisan, tehát hogy valami szép vizuális körítésbe, akkor már lehet, hogy abba írt az ember eleve egy levelet, hogy és akkor csak elindította a szoftvert az ember, és akkor azt így tudta úgy olvasni, tehát lehetett használni ezeket a kis túlokat is erre, hogy levelezzünk, és akkor nem papíron, mégiscsak stílusosabb volt így küldeni. Hát minden hülyeséget kipróbált már az ember, hogy emlékszem, hogy ugye a flopiknak a könyvtár szerkezetbe, hogy így akkor így átnevezni a fájlokat, meg ilyen dummy fájlokat csinálni, és akkor oda rajzolgatni, meg szövegeket írni egymásnak, meg mit tudom, tehát ezek is simán benne voltak, hogy így lehetett így is kommunikálni, és éppen hogy volt az embernek ideje vagy kedve. Nincsen nagyon emlékem, hogy nehéz lett volna kommunikálni, hogyha így ráírtam a külföldi címet, akkor bár lehet, hogy egyszerűen az volt, hogy nem minden érkezett meg, mert ugye nem mindig kaptál választ, és akkor nem tudhatod, hogy valójában megkapta-e, vagy csak nem akarta a delikvens válaszolni, tehát hogy ez egy ilyen, úgyhogy ezt így nehéz eldönteni, de valószínűleg erre a swapperek jobban ráláttak, hogy kellett bizonyos országokban különböző trükköket csinálni, hogy biztos megérkezzen, vagy ne. Én ezt így azért viszonylag ezt a részét minimálba csináltam, és nem nagy üzemben, hanem mit tudom, ilyen 10-15 emberrel levelezgettem a Európában nagy részt, tehát így. Úgyhogy, és nincsen ilyen emlékem, hogy bármilyen trükköt kellett volna nekem erre bevetni.